Sea of Thieves Last Banner X viszont szeretnél új vizekre is kielvezni? Akkor ez a játék neked lett kitalálva. A Rogue Warriors egy taktikai körökre osztott roguelite, különlegessége pedig, hogy a kalózos témát dolgozza fel. Kincseid megszerzéséhez a kalóz élet minden csinyát, bínyát el kell sajátítanod ebben a játékban, melyhez egy igencsak érdekes sztori, valamint legénység és hajófejlesztési rendszer is társul. És még néhány félelmetes tengeri lény erejét is kihasználhatod, hogy megszerezd kincseid. A Rogue Warriors-ben Cutter kapitány bőrébe bújhatunk, újonnan szerzett legénységünkkel és hajónkkal szállunk tengerre, hogy bosszút álljunk korábbi kapitányunkon, Blackbone kapitányon, aki elárult minket, és hagyott a tenger fenekére süllyedni, hogy halhatatlanná válhasson. A történet hamar véget ért volna itt, hogyha kalózunk nem kapott volna szintén földön túli erőt, melynek segítségével ő is halhatatlanná vált, és minden kudarc esetén a kalózöbölben fog újraéledni. Ez lesz a fő hadiszállásunk a sztori során, és itt ér véget a tutoriál, annak első része legalábbis. A Rogue Warriors ugyanis egy kimondottan komplex játéknak tekinthető. Új kalandra minden esetben a kalózöbölből indulhatunk. Itt tudunk új legénységet toborozni a kocsmában, melyek 6 különböző osztályba sorolhatóak, így jól meg kell fontolnod, hogy kit fogadsz fel az aktuális feladatra. A szállás az a hely, ahol egy sikeres vagy sikertelen kaland után szintet léphetünk a kalózunkkal és legénységünkkel, valamint fejlesztéseket vásárolhatunk hajónkra, és fejleszthetjük annak különböző részeit is. Minden karakter rendelkezik egy képességfával, ahol 3 különböző úton indulhatunk el. Ha mindezzel meg vagyunk, indulhatunk fosztogatni. Itt is 3 különböző úton indulhatunk el. A középső mindig a sztorit viszi előre, a baloldali úton elindulva könnyebb dolgunk lesz, a jobb oldali rét pedig egy kicsivel nehezebb. A játékban a harc pedig 2 részből áll. Az első minden esetben az állomás alapú térképen fog zajlani. Itt előre láthatjuk, hogy hány állomást kell még teljesítenünk ahhoz, hogy elérjük célunkat annak legvégén. Az odavezető út viszont nem lesz könnyű, az is előfordulhat, hogy odaig el sem érünk. A kis hajónkkal állomásról állomásra utazunk a térképen, melyek lehetnek döntéskényszer tartogató események, különböző jutalmakat és kincseket rejtő helyszínek, vagy amivel a legtöbbet fogunk találkozni, ellenséges hajók elleni csaták. Utóbbi pedig 2 felvonásban fog lejátszódni, és kétségkívül a legizgalmasabb része a játéknak. Minden hajócsatában 3 kör áll rendelkezésünkre, hogy a lehető legtaktikusabb megoldást választva tegyük helyzetünket minél könnyebbé a csata második fázisának megkezdése előtt. Ez néha igencsak nem lesz könnyű feladat. A harc második fázisa pedig magán az ellenséges hajón fog zajlani, szintén köralapú rendszerre támaszkodva. Itt 4 egységet tudunk kiválasztani, ők fogják megpróbálni legyőzni az ellenséges legénységet. A tengeri harcokkal ellentétben a hajón történő összecsapásoknak nincs körkorlátja. Ez megadja azt a szabadságot, hogy a számodra legkedvezőbben formáld a csata végkimenetelét. Viszont vigyázz, ugyanis az ellenség igencsak agresszív, és minden alkalmat megragad, hogy megszabaduljon az egységeittől, vagy ne adj Isten, csak egész egyszerűen vízbe rúgja őket a fedélzetről. És hogy mi a legjobb az egészben? Hogyha veszítenél is kapsz jutalmat, és minden esetben a kalózöbölben életsz újra, hogy aztán újra nekiállhass küldetésednek. Én nagyon jól szórakoztam a játékkal, és bátran ajánlom mindenkinek, aki szereti a körökre osztott játékokat. A kalózos téma pedig csak habatortán. Viszont angol tudás mindenképpen ajánlott a játékhoz, ugyanis amint láthattátok, a játékmechanikák igencsak komplexek, ezért nem árt tudni, pontosan mit is csinál az ember éppen. De hogy néhány negatívumot is megemlítsek, a játék zenéje ugyan nem tekinthető rossznak, de el tudtam volna hallgatni több kalózos nótát kalandozásom során. A szinkronszínészek viszont zseniális munkát végeztek. A másik kisebb negatívum számomra pedig, hogy a játék rengeteget tölt, de ez legyen a legkevesebb gond. A Rogue Warriors természetesen PC-re és február 4-től Xbox Series konzolokra, Nintendo Switchre és PlayStation 5 platformokra is elérhető. Nektek hogy tetszik a Rogue Warriors? Játszottatok már esetleg bele? Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, ha dobsz egy lájkot, azt pedig külön köszönöm. Sokat segít, hogy minél több néző hozzájusson a videó. Ha napra kész szeretném maradni a játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy értesülj, ha új videó van a horizonton. És még mindig találkozunk a tengeren, kalózok!